kérdéshez. Lássuk, hogy James képes lesz olyat dobni, amivel becsaphatja a Portert. Mindannyian emlékszünk, hogy akarsz beszélni róla? soha nem fordítottak. Nem akarok. Értető? A 2003-ban kirobbant Balkó. Meg kell ismerned, hogy most jobban vagy, mint tegnap este ugyanekkor. Az események hatására 2000 Elvégre 24 órája a nő, akit szeretsz, egy másik pasival randizott. Aztán páratlanul megjelent, és vele töltötte az éjszakát. Persze, reggel újra kidobott, mint egy zsák szemetet. És a nevét sem hozták nyilvánosságra. Bocsi. Nem akarsz dumálni? Tovább szigorítottak az előírásokon. Az első pozitív teszt után 50 mérkőzés. Én az ellenkezője vagyok. Muszáj kibeszélnem magamból a problémáimat. Folyton jár a pofám, bla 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 bla. Bocsi. Ha minden igaz, James és Porter neve még makulátlan. Szeretnék hallgatag macsópasi lenni, de ismersz, vagyok, aki vagyok. Amúgy meg fizikai következményei lehetnek annak, ha nem adod ki magadból a fájdalmadat. Szorulás, migrén, vagy éppen ellenkezőleg hasmenés, szélgörcs. Nem tudhatod előre, mint egy szarencsekerék. Szarencsekerék. Csak úgy kipattant a fejebből, érted? Igen, készülődik. Hagyjuk. Készülődik. Igen, és előtti, igen. Te szerencsés vagy. A zenétben mindig kifejezheted a fájdalmadat. Úgy értem, hogy játszhatsz blues-t, például... Sajnos nem sikerült. Papára-párám! A csajom lelépett. Papára-párám! És vissza se jön. Papára-párám! Mi folyik itt? Kinyírom a pádat.